Sziasztok, az én nevem Pöttyös labda. Ki vagyok én? Pöttyös labda, gyerekek, Pöttyös labda. Amúgy én azért kezdem így a játékot, azért nem szerkeztem meg. Tudjátok, hogy tényleg Robloxban játszok, és tényleg azt a játékot játszom. Ingyenes, mindenki játszott rajta. És újabb játékot hoztam gyerekek nektek. Ilyen fagylajtosba fogunk dolgozni, ha jól tudom gyerekek, akkor fagylajtosba. Gyerekek, nagyon hideg van, kint mínusz van. Mi ez, ami itt van? Várjál, van itt egy izés. Nem. Na, jó tudom, fagylaltosba gyerekek. Itt van, fagylaltos. Hello, nem ez. Gyerekek, játszunk. Na megint be, kicsit be. Most jobban vagyok, mint a múltkoriban. Kíváncsi vagyok erre a játékra. Ilyen chips easy a szám. Hogy ijeszt meg engem a játék. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, gyerekek. Nagyon kíváncsi. Majdnem 7 óra lesz. Gyerekek, nagyon kíváncsi. Ki van itt? Junior. Mi ez a név? Van egyes. Nem érem, van. Mi volt ez a hang? Ja. Gyerekek, van egyes. De van egyes, erre ketten mennem be. Rumi. Milyen név az? Hallod, Rumi, haladj már. Szeretnénk menni, Rumi. Szeretnénk menni. Várjatok. Takarodj innen, te. Akkor menjünk be 10, jó? Menjünk be 10. Nem tudom, ezzel a ellenúrrel 56, 35, 55. Ezzel fogok játszani, vagy mi? Azt írja, hogy egyes, egy személy mehet be. Erre bemegy 2 gyerekek. De kíváncsi vagyok erre a játékra. Most nem hiszem, hogy ott lesz az a nő. Első nap. Gyerekek. Várjátok. Na, itt is vagyok a fagylaltozóba, gyerekek. Várjátok, felhúzom a fényerőt, mert nem látok. Mi van? Fagylaltozóba dolgozom. Nem hallok semmi, gyerekek. Gyerekek, itt vagyok. De nem ám, hogy utálom ezeket az ajtókat, ami simán nyílik. Na, be tud... Jön egy nő. De mit kell csinálnom, gyerekek? Ez a hang, gyerekek. Ez a hang, várjál, van itt. Újabb játékot hoztam, gyerekek, nektek. Aki ezt nézi, mi ez? Valami, nem tudom. Nézzük meg ezt a szobát. Mi ez? Ufók. Mi ez? Hűtő? Mi nem nyílik ki? Jó, ventilátor. És mi van itt? Kuka. Itt kell a fagyikat, itt. Hátsó, tesó. Ha nem jó, bro. Mi ez? Kinti WC, vagy mi ez? Mit keres itt a kellős közepén? Egy nyitott kertben. Egy WC. 3 WC papírra, gyerekek. Ez luxus, gyerekek. És ez mi a gyász? Gyerekek, egy luxus. Várom, hogy jöttek vendégek. Egy vendég jött, nem tudom ki az, nő ez? Gyerekek, milyen vanília, puncs, gyerekek, van. Aha. Szia! Mi az a kék fej neked? Vanilla, please. Ella, milyen? Olivia, vagy... Van vanília. Gyerekek, van lámpa, az nem jó. Vaníliót kér. De menjen az a tőcsér. És vanília. Gyerekek. Hát itt a vanília.
Nézzétek, milyen jó fagyit csináltam, gyerekek. Tessék, egészségedre. Egészségedre. Hát ilyen lassú game, gyerekek. Egészségedre. Mennyi pénzt kaptam. De várjatok már, meg... Ki vagy te? Ki vagy te? Valamilyen csávó itt át. Tényleg ott egy ház. Legalább nem a semmi kellős közepén vagyunk, de ez... Ki ez? Egy csávó! Nem ez a csávó, gyerekek. Várjátok. De mi az a hang? Várjál. Cső! Hogy vagy? Mi ez, Kong? Kong a Koponya sziget? Te mit, csak itt kérsz? Ott van Csoki hátul a WC-be. Mit kérsz? Ez is vaníliát kér, gyerekek. Várjál, tőcsér. Gyerekek, milyen műszakban dolgozom? 2 órás euróba vanília. De milyen szép vanília, gyerekek. Ez is vaníliát kér. Gyerekek, ez amit volt ez a csávó, ez figyel minket, ez valahol figyel minket, gyerekek. Úgy, gyerekek, most mit kell csinálni? Valahol most fel kell mosni, fogadni merek. Valamit kell csinálni. Úgy, gyerekek, a hátsó kiárat. Nézzük majd a hátsó kiáratot. Mi ez? Valaki jött. Hello! Hova mész el? De mondom, nekem még kellett megkerülnöd. De úgy kellett valami, ez fagylaltozó is, mert valami csoki. Nagyon lassan megy a karakter, gyerekek. Ez is vaníliát kék, gyerekek. Ez is vaníliát. Mit kérsz? Csokoládé! Csokoládé, gyerekek! Csokoládé. Várjál. Van csokoládé, mert vanília, ja. Csokoládé. Milyen fekete a csokoládé, nézzétek meg. Mint az a WC, ami ott állt kint, gyerekek. Csokoládé. Milyen finom csokoládét ajánlatunk. Hívja oda vendégeket, de vigyázzatok, ma itt a gyilkos, gyerekek. Itt a gyilkos, gyerekek. Itt órák... Hova tűnt? Itt órálkodik. Ma megint fel kell mosni. Gyerekek, megint fel kell törülni valamit, ki kell vinni a szemetet, vagy nem tudom. Hogy mi ez? Ki kell vinni a izét, a... 4 3 2 Nézzétek a ventilátort. Nézzétek, milyen jó vagy. Kapható, ilyen. 0. És lesz jumpscare minden. Halló? Jó napot. Ki ez? Valaki kukában van, gyerekek, kukában. Valaki van a WC. Gyerekek, ez... Gyerekek. Ki ez? Halló? Halló? Valaki egy fakon alatt egy ember fejet ide tett. Valaki egy ember fejet ide tett, gyerekek. Valaki egy ember fejet ide. Valószínű én vagyok a következő áldozat. De hol van ez az emberfej? Hol van az ember? De hol tűnt az emberfej? Ki ez?
Van nyitom kell most. Mit kell csinálnom, gyerekek? Mit kér a játék? Várjál. Ja, ki kell mennem. Zárnom kell az ajtót. Nem tudom, mit kér a játék. Mit kér az a játék? Itt van egy felkiáltó. Ki kell vinnem a kukát. Ja, doboz, gyerekek, doboz. 2 doboz. Mi van benne? Ez mi? Mi ez? Kamera! Kamerákat fel kell szerelnem, gyerekek. A kamerákat fel kell szerelnem, átugrom a fagyis izét, összemocskolom a fagyit, fel kell szerelnem a kamerákat. Nézd a csávót. Egy kamera megvan, gyerekek, jön a második. Nézni fogom a kamerát a számítógépről. Jön a második kamera. Az meg ott lesz kint a WC-nél. Kamera. Vigyük a kamerát, vigyed. Ez ide ki. Gyerekek. Kamera. Megint jumpscare. De hűtőben valami van. Itt a hűtőben valami. Már jöttek is. Nem lehet nézni a kamerát. Nem lehet nézni a kamerát. Kamerát akar vanília. Vaníliát kér. Ott írta fent szerintem. Chocolate, please. Nem. Csokoládé. Itt írja. Csokolódé. Csokoládé. Gyerekek, ez izgalmas ez a játék. Kíváncsi vagyok, mit fog megtámadni. De amúgy nincs itt nem tudom. Telefonot hívhatnám. Júj, várja. Én meg töltsét akarom neki odaadni, gyerekek. Itt a csokoládé. Csokoládé. Én meg töltsét akarom neki adni. De ide teremtettem. Van pisztolyom, az kéne venni pisztolyt. Ez a haj. Kéne venni. Cső. Kamerát nem lehet megnézni, gyerekek. Hol a kamera? Hol szeret? Minek szerettem meg a... Úgy volt, nincs telefon. Ja, ott van bent. Hívnak engem. Halló? És mégis van telefon, gyerekek. Halló? What's this? Ki az? Mit keres maga itt? A csávó itt van, gyerekek. Gyerekek, vigyázni kell, csávó itt van. Itt figyel minket. Kamerát nézd már! Kamerát! Hol a gyászban van a kamera? Minek tettem fel? Mindjárt meg a kamerát tetőn. Meg kell nézni a kamerát. Ne, gyerekek, nem kell hívás. Gyerekek, ne, videóhívásba hívnak gyerekek engem. Nem áll. Gyerekek, videóhívásba hívnak. Nem érdekel! Kamera. Hagyjál már békén. Ott a csávó. És eltűnt. Gyerek, hagy. Egy fagyis kocsi elment ott. Gyerek, miért nem nincs hang?
Gyerekek! Nincs hang! Nincs hang! Most már van, gyerekek. Vigyázz! Hely! Nem látod azt a csávót? Nem lehet megkérdezni a csávót. Nem lehet megkérdezni a csávót. Meg akarom kérdezni. Máshol nem lehet neki beszélni. Hallod? Hé, te bajszó csávó. Nem láttad, aki ott van csávó? Figyel engem egy csávó. Mi ez a hang? Esik az eső. Nem. Átadom a csávót. Igen, mit kérsz? Nem érem, a csávóról beszél. Egy csokoládét kér. Adott neki olyan csokoládét. Gyerekek, a csávó nem hagy engem békén. Megint és megint. De már nem kér senki ízét. Várjál. Nem, de van egy másik fagyi. 2 fagyi van, gyerekek. Nem kész egy duplát. Adok neked egy triplát. Csak a csávót. Thank you. Megy. Csávó itt van, gyerekek. Ugyanaz a csávó jött. Mit keresel itt te? És ugyanott keres a csávó. Vagy te egy más vagy? Azt hittem, ez ugyanez a csávó. Megette gyorsan, azt ment vissza. Mit kérsz? Vanília. Vaníliát kér. Gyerekek, itt halál. Itt gatya. Gatya. Itt gatya lesz, gyerekek. Mi volt ez? Itt gatya. Úgy a... Itt gatya lesz. Itt gatya lesz. Tessék. Edd meg. Edd meg. Edd meg. Edd meg. Felségedre szolgálok neked. Mit kérsz? Meghívla a felség. Esetleg egy egy McCrispy-t, egy Big Mac. Jó estét kívánok. Hogy szolgál? Vanilla, please. Vanília. Adom mindjárt. Csak figyeljetek, hogy nyomom, figyeljetek. Oda se nézek. Oda se nézek, figyeljetek. Kamerát nézem, figyeljetek. Ja, itt van, gyerek, várj. Akkor most. Figyeljetek, kamerát nézem. Kamerát nézem. És így fogom. És megint oda néztem. Na most. És hátra megyek. Megint hívnak! Megint hívnak. Figyelj! Hívom a rendőrséget. Takarodjál innen magadnak, te! Húzzál innen! Megint te maga? Mit akarsz? Nem érdekel! Hagyjál békén! Zaklatsz? Haló? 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 Csávó bent van? Haló? Hú, gyerekek, ki kell menni. Nem már, gyerekek! Nem, megint megöltek valakit. Miért nem működik a lámpa? Működjön ez a... Haló? Haló? Megöltek valakit.
Egy kanállal megöltek valakit. Gyerekek, vigyázz. Most, várjátok gyerekek. Mi történt veled? Gyerekek, kanállal megöltem. Kése. Egy zaklató megölte, egy gyilkos. Szaladjunk be! De gyerekek, itt... Az evőkanalat beleszúrta a tüdőjébe. Kedvenc rajongómnak beleszúrta egy kanalat tüdejébe. Gyerekek. Gyerekek, megint mit kell csinálni? Ennyi dolgom van. Várjatok, mi van itt? Ja. Várjatok. Megint ki kell igénem. Ellopott innen egy kanalat. Minek kellett innen ellopott kanalat? Mit szólnak a főnöknek? Mit szólnak a főnöknek, hogy eltűnt egy kanál? Honnan szerzek kanalat? Azt főnök számon fog kérni, eltűnt egy kanál, gyerekek. Halló? Gyerekek, harmadik nap. Gyerekek, én félek. Valaki fog állni a vécz. Nem kell kivinnem a... Már jöttek. Ki ez? Ma megint ez a herceg? Hallod? Húzzál haza, mert a gyilkos egy zaklató zodiákus, vagy nem tudom. Chocolate, please. Csokoládét kér. Gyorsan gyerekek, csináljuk meg ezt a csokoládét, és tűnjünk haza. Haza kell innen mennem. Gyerekek, haza kell innen mennem. Haza kell mennem. Tessék itt a csokoládét, menj haza vele. Edd meg otthon, és siess. Thank you. Hol a csokoládé? És mindjárt jönnek. Mit kell csinálnom már megint? Ne, gyerekek. Ne. Meg fognak ölni minket. Halló? Meg kell néznem a kamerát. Telefonálnom kell, gyerekek. Halló? Főnök? Valamilyen ellopták a kanalat. Honnan szerzem meg, főnök? Mit mondta? Ellopták a kanalat? Yes. How can I help you? Igen, ellopták a kanalat. Yes. Meg a csokoládét is ellopták, meg a vaníliát is ellopták. Most éppen rendelek csokoládét is, meg vaníliát is. És onnan fog kiugrani, biztos. I'll have a truck sent your way. Igen. Hozzon ilyen izével. Trucca, kamionnal hozzon. Most éppen rendeltem, gyerekek. Rendeltem valamit. Hol a rendelés? Már kifagyok. Mindjárt kifagyok, gyerekek. Amúgy ez egy ilyen rövid sztori lesz. Szerintem. Addig tart, ameddig tart. Szerintem ez rövid lesz. Csak vaníliát kért. Csoki nincsen. De rég játszottam a kopasszal, gyerekek. Ó, gyerekek. Itt gatya. Mi ez a kép? Várj. Vanília, itt van vaníliát. Edd meg! Azt szeretem, edd meg! Thank you. Menjél haza, most mi lesz, gyerekek? Most mi lesz? Jött a rendelés. De úgy volt a... Megint ez a... Mi van itt a házban?
Segítség, segítség! Gyermek! Elbetegül, nem lehet ide elmenni, gyerekek. Úgy gyerekek, kamera. Az kamera lesz. Vagy mi? De várjál, de mi nem nézem a kamerát? Csokoládé nincs. Vanília, csokoládé, rumos diós kávé. Csak pisztáciát. Pisztácia kifogyott. Vanilla, trutti, frutti, karamell, rumos diós kávé. Akkor mi a választék? Vanília, trutti, frutti, romos dió, karamell és kávé. Ne! Egy újjal. Vanília, trutti, frutti, karamell, romos dió és kávé. Vanília, rumos dió, trutti, frutti, karamell és kávé. És ne spórold ki a pisztácia. Nincsen pisztácia, megint hívnak. Hol a rendelésem? Hely! Hol a rendelésem? Halló? Megint ez a csávó. A rendelésemet add már le, ember! Húzzál innen magadnak! Ha nincs rendelés, akkor majd én rendelek magam. Most mi lesz, gyerekek? Most mi? Jött a rendelésem! Jött a rendelés! Itt fog lenni a csávó, bazon rendelés. Oda fogom dobni neki a fagyit. Csak vigyázz, csak engem hagy békén. Itt fog lenni a csávó. Készüljetek. Benne lesz a csávó. Remélem benne lesz. Én aztán... Csávó! Tudtam benne lesz, rohadjál ki mámára! Vidd a fagyit, vanília, csokoládét, csak hogy nem hagyjál békén. Nem oda meg! Romos dió, kávé, karamell, csokoládé, adom a mindent. A rumos dió. A rumos diót tegyed meg, a rumos dió. A rumos diót tegyed meg. A rumos diót, végítek a játékot, gyerekek. Ez egy könnyű játék volt. Remélem, hogy tetszett, gyerekek. Pötty itt lesz mindig. Lehet, hogy lehet. Remélem, hogy lesz. Előbb itt volt a kopasz. Remélem, hogy tetszett, nem tetszett. Nekem mindegy, mindig ezt fogom mondani. Szokásos szerint. Következő videóban hétfőn fog lenni, most vasárnap van, hétfőn fog lenni. Az nem tudom, valami lesz. Új játék. Na viszlát, pöttyös labda!